Utazás folytatódik. Pesti út. Rákoskeresztúr. Na, gyerünk. Erdősáv. Addig ért valamikor a városszéli telep, onnantól kezdve vidék volt, és most már Rákoskeresztúr lett. A régi vám, az volt a neve itt az erdő utáni területnek, mert még a csatlakozási előtti időszakban itt vámot kellett fizetni a kereskedőknek, akik hozták föl a fővárosba a termékeiket, a portékájukat. Most már a 17. kerületben vagyunk. Ez is teljesen átépült. Még mindig itt megy mellettünk a 60 szolnoki vasútvonal. Az a bizonyos tejgyár, amiről szó volt. Azt most úgy hallottam, hogy bontásra ítélik. Még általános iskolás koromban, szünidőben, 7.-8. közötti szünidőben még ide jöttem nyári munkára. Abból vettem az első Sputnik néven futó orosz versenykerékpárt. Hát az sem most volt, 1976-ban. Tőlünk bal oldalra folyik a Rákospatak. Jó néhány kerületet átszel. 13. kerületnél folyik be a Dunába. Most már természetvédelmi terület lett itt a kőbányai rész. Őzek, rókák, madarak, mindenféle madárkákkal van teli. Valamikor régen a patak ki lett betonozva végig a folyás mentén. Ugyanis volt a 17. kerületben egy, nem is tudom hirtelen, Egyesült Vegyi Művek, igen. Hát igazság szerint sajnos a patakba eresztette bele a tisztított vizét, és hogy ne legyen környezeti károsodás, ezért kiaszfaltozták, vagy kibetonozták ilyen betonkockákkal egész végig. Most, hogy megszűnt az Egyesült Vegyi Műveknek az a mosószergyártása, ott szemben látható Rákospataknak a fasora, ha megszűnt a gyártása ezeknek a vegyi termékeknek, így visszavette a természet az, ami az övé volt, benőtte az egészet, most már elég szépen néz ki, tehát észre sem venni, hogy valamikor is az ki volt betonozva. Gyerekkorunkban nagyon sokat játszottunk ott, volt ott Winnetou, Old Shatterhand.
ki melyiket szerette. Én Winnetou szerettem lenni. Megérkeztünk oda, hova az utunk célja vezetett. Szervusztok!